Széki-tó Veszprém megyében, Devecser és Ajka vonzás körzetében, csodás környezetben elhelyezkedő horgásztó nagyon jó megközelíthetőséggel. A tó története 1978-ra nyúlik vissza, amikor a Bakony és a Kisalföld találkozásánál a Somlóhegy lábától nem messze a Csigere-patak duzzasztásával létrehozták a ma már horgászparadicsomként ismert tavat. Kivételes természeti adottságainak köszönhetően kiváló túrázóhely is. A Somlóhegy vonzás körzetében található Széki-tó nem csak kellemes helyszíne a horgászat izgalmas pillanatainak, de a kiváló megközelíthetőségének köszönhetően népszerűsége a természetkedvelők, kirándulók által is igencsak nőtt az elmúlt időszakban. Széki-tó a Bakonynak a lábánál helyezkedik el, eleve egy gyönyörű környezetben. Nyugati részről fekszik a Somlóhegy, ami egy jellegzetes turisztikai borvidék. Itt van a Várostördi Kalandpark, tehát a környéken nagyon jók a turisztikai kirándulási lehetőségek. A horgászokon kívül is nagyon sok turistán van, egyre több a hétvégi kiránduló. Most már, hogy egy új hídunk is van, körbe sétálható, kerékpározható a tó. A horgászat kedvelőinek különösen remek hír, hogy szinte a teljes magyarországi halfauna megtalálható a tóban. A 68 hektáros, különféle mederviszonyokkal rendelkező tavat évente 5-600 mázsa hallal telepítik. A Horgász Egyesületnek nagyon jó halállománya. A keszekféléktől a ponty, a kárász, a harcsa, a süllő és az avur is mind megtalálható benne nagy mennyiségben. Rengeteg hal található a tóba, és különböző horgászaink vannak, nagy halra, kis halra, vendéghorgászok, saját horgászok, 1200 fős tagságunk van, az mellett meg évente 8-10 fő napi jegyes horgászunk van. Úgyhogy nagyon meg vannak elégedve a horgászaink, rendkívül jó telepítésünk. Idén már telepítünk 232,5 kg pontyot. Azért választottam a Széki-tavat kirándulási célpontként, viszonylag közel van a lakóhelyemhez, nagy tó és bitangerős halak lakják. Azért ajánlanám a Széki-tavat mindenkinek, mert gyönyörű a környezet, kedvesek az emberek, a halőrök, és nagyon jó halak vannak. Elég jó halállománya, nagy halak lakják, bojlisok is előszeretettel járnak ide, illetve foglalnak helyet. Éjszakai horgászatra is van lehetőség. Nagyon szép környezetben lehet horgászni, viszonylag nyugodtan, és most remek az idő, úgyhogy ezt ki is lehet használni, így, hogy kényelmesen tudunk horgászni a tópartján. A Széki-tavi Horgász Egyesület kiemelt feladatának tekinti a vízparti élővilág és a halállomány megóvását. Ennek érdekében a legújabb kutatások szerinti módszerekkel veszik fel a harcot az algásodás ellen. Az Egyesület több mint 200 fő gyermekhorgászt számlál. Részükre már biztosítottnak látják a környezettudatos szemlélet és viselkedés kultúra átadását, amely kiemelt helyet foglal el a céljaik között. Az ide látogatók számára horgászati és csónakbérlési lehetőséggel, tanösvénnyel, kerékpárbérlési szolgáltatással és családbarát programokkal nyújt minőségi és élményteli időtöltést. Mindenképpen azt szeretnénk, hogyha a jelenlegi állapotot fent tudnánk, legalább ezt az állapotot fenntartani. Ugye azért itt a környezetünkben elég komoly gazdasági, meg hát nyilván a Covid-ra gondolva. Én nem tudom, hogy volt-e az elmúlt időszakban az Egyesületnek olyan elnöksége, akinek ilyen komoly feladatokkal kellett megkezdeni, mint például mondjuk a Covid idején, ami nekünk megadatott, úgymond. Én azt gondolom, hogy ha ezt a szintet tudjuk tartani, akkor elégedettek lehetünk.